Blues Podcast 8. adás, vendégeimmel, Dáviddal és Gyuszival. Sziasztok! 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 Hát megint elég régen találkoztunk, viszont szerettünk volna mindenképpen aktuálisak lenni, és szinte 3 naponta voltak mérkőzések egymás után, és úgy döntöttünk, hogy itt az ideje, hogy most vegyünk fel egy új adást, így viszonylag aktuálisak is vagyunk. Szóval a mai részben főleg összegezni fogunk, egyrészt a Bajnokok Ligája kiesésről még nem beszéltünk, egy pár szóban muszáj lesz megemlíteni, és utána rátérünk a Premier League-re, illetve arra, hogy van-e még esélyünk a bajnoki cím megszerzésére, úgyhogy haladjunk időrendi sorrendbe, és akkor Bajnokok Ligája. Sajnos kiestünk a negyeddöntőben a Bayern München ellen. Mit szóltok ehhez a tényhez elsősorban? Egy jó bajnoki címért bármit beáldozok. Nekem ez az elsődleges véleményem. Hát igen, most még ez igen jól szerintem is a bajnokság, ami a fontos, bár az sem már a mi kezünkben van. Sajnos belekerültünk megint egy hullámvölgybe abban az időszakban, és igazából mivel csak azért tűnt olyan hosszabbnak, mert hogy tényleg nagyon sok meccset játszottunk, de szerintem viszonylag hamar ebből ki is jöttünk. És egyébként ezt nem is tudom, hogy csinálták a srácok, mert a Bayern München ellen, ahogy kiestünk, az egyértelműen szerintem a fizikai fáradtság jelei mutatkoztak meg. Oké, hogy a Bayernnek is jó meccsterve volt, mert nagyon jól lezárták a középső területeket, de tényleg látszott az, hogy az első fél időkben szerintem az odavágón meg a visszavágón is jobbak voltunk, de egyszerűen a második fél időre ugye elfogytunk fizikálisan. Azért azt tegyük hozzá, hogy most mindenki azt mondja, hogy jaj, hát ezt a Bayernt még itt se sikerült megverni. Hát azért ez a Bayern mondjuk nem a 2 hónappal ezelőtti, vagy a 3-4 hónappal ezelőtti Bayern München nem volt. A Bundesligás Bayern München, mert láthattuk most is, hogy a Real Madrid is azért Dixig jutott. Igen, tehát azért nem rossz ez a Bayern München egyáltalán. Ők az utóbbi időben már annyira elszálltak az esélyeik, hogy a Leverkusen behozhatták volna, mivel a Leverkusen nem veszít pontokat, tehát szerintem ott ők érezték, hogy hát ez itt lefőtt a kávé, és nekünk a BR-re kell koncentrálni, és tényleg szerintem ott a életük, vagy hát legalábbis a szezon meccsét játszották ellenünk mind a kettőször. Úgyhogy nekünk meg azért még fontos dolgunk volt a bajnokságban is, és tényleg az, hogy így 3 naponta meccsek voltak, így azért ez így húzós volt. De igen, ennek a keretnek még ez sok volt. És tényleg én csak azt tudom mondani, hogy csak és kizárólag fizikálisan. Mert egyébként játékban meg egész évben jók vagyunk, de ugyanúgy, mint a Villa ellen is az látszott, hogy kész, vége. Elfogyott a szufla, és onnantól már nem igazán tudtunk se helyzetet kialakítani, se semmit. Én mondom, egyébként mindig úgy voltam, hogy én a BL-t bármikor azt mondom, hogy essünk ki akár a csoportkörben, nem érdekel, ha gyerünk egy bajnokságot, én abszolút nem fogom sajnálni. Nálam a Bajnokok Ligája többet ér, de ebben lehet vitatkozni. De ugye a Bajnokok Ligája címünk még nincs. És jó, csak nekem van egy ilyen romantikus érzésem a Premier League címhez, mert ugye mivel nem láttam még az Arsenal BL-t nyerni, úgy senki se, így nekem az mindig egy olyan valahogy csalódás volt a BL, hogy az nem a miénk, na. A bajnokság az nekem mindig egy amúgy ez egy jó téma, írjátok le kommentbe, hogy kinek mi a fontos. Kinek mi lenne a fontosabb, inkább így. Melyiket választaná, ha lehetne választani? Választ, így van. Jó kérdés. Na mindegy, hát igazából ez jelen pillanatban egyik sem néz ki, de mondom, tehát azért azt gondoltam, hogy ez jó, van esély az egyikre, nyilván. De a Bayern ellen azért nem gondoltam, hogy itt ilyen sétagallop lesz. A Dávid is mondta, hogy oké, hogy csak Bayern. Hát olyan nincsen, hogy csak Bayern. Tehát a Bayern az Bayern. És egy ilyen meccsen azért persze a tapasztalat is mellettük szólt, meg sok minden. Én nem voltam csalódott, sokkal csalódottabb voltam a Villa meccs után. És egyébként
mielőtt elfelejteném, azt hozzátenném, hogy én a villameccs után rendkívüli módon úgy voltam, hogy na, itt akkor most kifukkadt a lufi, és innentől kezdve, és szerintem hangot is adtam talán neki, még podcastben is, hogy én azt gondolom, hogy Nem innentől volt akkor podcast, úgyhogy... jön. Csak beszélgetésben. Ja. Na mindegy, de az tavalyi évhez képest nálam ez óriási pozitívum, hogy nagyon-nagyon hamar fel tudtunk állni a padlóról. És nem az volt, hogy akkor na, innentől minden egyes meccs ilyen kínyszenvedés, és gyakorlatilag 2-3 meccs alatt kivégezzük magunkat, és ki is szállunk a bajnoki címből. Úgyhogy ebben szerintem marha nagyot léptünk előre. Hát nekem mondjuk Aztán- pofárás is volt. Jövő év Bayern, meg bárki szerintem. Nekem azért pofárás is volt, mert én arra számítottam, hogy azért a Bayern München megverjük. Ugye én Macedóniában néztem a meccset, főleg hát az elsőt, és kérdezték tőlem, hogy mi lesz az eredmény. Hát nyilván azt mondtam, hogy 3-0, de valamilyen szinten komolyan is gondoltam, így megnéztem így a Bundesligás formáját, a Bayern Münchennek a mi formánkat, és akkor én bíztam benne, hogy na most revansot váltunk. És most se. Pedig ez az Arsenal most van a csúcson, a Bayern pedig hát a Bundesligás formát tekintve a mélyébe. Szóval minden adott volt ahhoz, hogy tovább jussunk, hát és nem sikerült, nekem nagyon rosszul esett, de most már koncentráljunk a Premier League-re, és aztán ha. Hát meg azért, na majd beszélünk a bajnokságban, hogy továbbiakban majd, hogy mi számomra most a csúcs Arsenal, tehát majd erről beszélünk. Még a Bayern ellen szerintem még nem volt az. Másrészt azért azt ne felejtsük el, hogy azért a Tuchel az eléggé kupa specialista. Amúgy igen. Tehát ő is ilyen nagyon jó meccsterveket tud összerakni, és egy két meccses párharcokban azért nagyon jó, és nem véletlen, hogy most már a harmadik csapatával jut el a BL elődöntőig. Ugye a Chelsea-vel nyert is, a PSG-vel be is jutott a döntőbe, meglátjuk, hogy a Bayernnál most bejut-e. De hát igen, meg hát azért tényleg azért az, hogy BL rutin, ez bárki bármit mond, tehát létezik. És az, hogy ez magába a klub filozófiába, vagy valahogy átlengi ezeket a klubokat, hogy valaki oda kerül, és egy Bayern Münchenbe, egy Real Madridba, tehát ha nem is vagy a legjobb formában, vagy úgy néz ki, hogy a bajnokságban, de a BL-ben neked mindig esélyes vagy. Ez tisztán látszott a Bayernen is egyébként. Szintisztán. Pedig hát most nem hiszem, hogy olyan túl sok játékosuk volt a legutóbbi BL-t nyerő csapatból. A Thomas Nem, Müller, és láttattak is a... Neuer, de meg az egy-két öregebb. Igen. De valahogy És mégis ezek a... Dyer volt a középpályán. Neuerről mindent elmond, hogy elkezd bekázni. 16-oson belül. És az tényleg látszik, hogy most ez a Neuer, hát oké, hogy a Raya is jó lábbal, de azért hát a Neuer ez csúcs. Tehát ő tényleg mindegy mezőnyjátékos. Most valahogy pont így szembe jött velem az interneten egy ilyen nyilatkozat a Rummenigge-től, azt hiszem, hogy az egyik évben, amikor a Guardiola volt a vezetőedző ugye a Münchenben, és már megnyerték a bajnokságot, már nem tudták őket utolérni pontszámban, akkor a Guardiolának szent meggyőződése volt, hogy ő be fogja állítani a Neuert 6-osba. És úgy kellett lebeszélni, úgy beszélte le a vezetőség, hogy ezt meg nem merje próbálni. De egyébként, ha most belegondolsz, viccen kívül eljátszaná a csávó. Biztos viccen vagyok kívül. benne. Tehát tökéletesen tudja a játékot, merre tart, hol tart a játék, hova lehet passzolni, és nem olyan kapus lábbal, hogy látsz rajta azért olyan brutál erős koncentrációt, hogy hú, azért na, itt azért oda kell figyelnem, hanem halál könnyedén jön neki, tehát ilyen rutinból
olyan könnyedén csinálja a dolgát, hogy ez nagyon ritka az ilyen kapus. Nem is tudom, hogy van-e konkrétan még egy ilyen, aki ennyire natúr módon tudja ezt csinálni. Hát nem nagyon. És aki még ráadásul azért védésben sem rossz. Igen. Hát nem. Védeni is tud. Hát ő még és van 37-38 vagy hány éves, de még mindig. Igen. Tehát ez egy óriási fegyvertény. Mondjuk a Harry Kane is jól játszott. Hát neki se kellett volna ugye a második meccsen. Hát igen, az első sem Nem teljesen. kellett volna, hogy ott legyen. Igen. Hát igen, tehát vagyis az első meccsnek kb. A második félidő elején volt ugye az a könyökös, amit nem láttak szabálytalannak. Hát Meg sárga se volt. Ami nagyon érdekes. igen, azért mondom, hogy még szabálytalannak se, tehát hogy, Ja, igen. hogy lehet, hogy szabálytalannak lefújták, de hogy még lapot nem kapott érte. Pedig hát a visszajátszásokból tisztán látszott, hogy nem érdekelte a labda, mert hátra Emberre nézett, nem. csak hol a Gabriel, és ment a könyök. Igen. Ezek az érthetetlen dolgok egyébként, hogy ezt nem tudja az ember hova tenni, és ezt már szerintem 1 milliószor elmondtuk, hogy megnézik, visszanézik, oké, szabálytalan. De akkor hogy jön ki ebből a matek, hogy ez se nem sárga, se nem piros, egyszerű szabálytalanság? Hogy jön ez ki? Tehát ők tudják a szabálykönyvet, tudják a szabálytalanságokat, akkor hogy jönnek ki ezek a döntések? És ilyenkor ne gondoljál semmi rosszra, meg nem Piros mondd, hogy lapot nem akartak hozzá nem adni, értő. sárgát meg nem adhatnak. Szerintem csak szimplán nem akartak belenyúlni még a párharcba ilyen korán. Ezt nagyon élvezem ezt a mondatot, hogy Igen, nem akart a de- bíró belenyúlni. Azzal Én nem se- nyúlsz bele, hogyha nem állítod ki egy jogos piros lappal. Azzal nem nyúl bele senki. Ez egy baromság, nem? Akkor első percben Persze, beverünk neki egyet. Én se értek ezzel egyet, csak ugye ezek szoktak elhangzani. Persze, Frázisok. csak mondom, hogy ez egy óriási baromság. Ez csak amit a Bence mond, hát akkor első percben én agyonverek mindenkit, és hát na, bíró úr, hello, hát nem nyúlunk bele a meccsbe, hát korán van még ahhoz. Vagy hogy kell ezt elképzelni, nem? Ez ilyen őrület. Jó, de egyébként, tehát, hogy nem az történt, hogy egyébként agyon nyertük mindkét meccset, de nagy szerencsé volt a Bayernnek, úgyhogy egyáltalán nem is mondanám azt, hogy érdemtelen volt a Bayern továbbjutása, mert szerintem összességében a két meccs alapján még azt is megkockáztatom, hogy jobbak voltak. Bár Pontosan azért, ezt ugye, csinálták, amit kellett. igen. Tehát, hogy két ilyen gólt ajándékoztunk, és tényleg az a hazai mérkőzéssel látszott ez a BR rutinnak a hiánya. Mert ott még a fáradtak Ugye- nem voltak. Nem az, hogy ott vulgáris szavakkal élve teljesen be voltak fosva. Tehát az Totálisan, látszott, igen. hogy olyan idegesek vagyunk, hogy egyszerűen tehát az a Gabriel is, amilyet hibázott, de ilyeneket nem láttunk tőle mostanában. Igen. Igen, és néznek rá egy meccsre már, mintha nem is történt volna semmi. Igen. Lehet, hogy túl nagy volt ez az elvárás, hogy nekünk ezt a Bayernt olyan nagyon simán ki kéne ütni. Hát igen, de nem az helyezte rájuk szerintem a nyomást, hogy ez volt az elvárás. Nem, szerintem ők saját magukra, hogy nekünk itt most meg kell csinálnunk, mert mi most jók vagyunk, és mi van, ha nem. Nem tudom, de tényleg ez a BR rutin, én ezt be tudom írni annak a számlájára, hogy egy Bayern az mindenféle izgulás nélkül. Pont akkor, amit kell csinálni, végigjöttek, berúgták, kész, és mentek tovább. És mit Ez szóltok? ugyanaz, mint amit a Real csinál. Meg hát az, hogy egyébként most ebbe hiába nem volt olyan de nagyon sok sérültünk az idén során, de azért a Tomiyasu legalább, hogyha 1-2 héttel előrébb jár a felkészülésbe, azért látjuk, hogy most mennyivel többet tud hozzátenni, mint egy Thomas kivívó. Parteyról nem is beszélve. Thomas Partey, hát az Bizony. a másik. Tehát, Bizonyám. Az milyen stabilitást adott volna a középpályára, nem a Jorginho a középpályás.
Egyébként meg azt nem értettem, ugye ezt beszéltük is a BL odavágó előtt, hogy mik lehetnek a felállások, mert ugye a Bayern elleni odavágó előtt játszottunk a Brightonnal, 3 nappal előtte, idegenben, és ott kezdett Jorginho, ráadásul végigjátszotta a meccset. Tehát én Igen. bennem meg se fordult, hogy a Jorginho kezdeni fog, és egyszerűen nem is értettem, hogy de hát akkor hogy fogunk játszani, vagy ki fogott játszani. És hát utána mégiscsak játszott Jorginho, és azért azt elmondta, hogy hát ilyen intenzitásban nem nagyon bírja a Jorginho a meccseket, szóval én ott nem értettem, hogy a Brighton ellen miért kellett kezdetni, vagy egyetem végigjátszatni azt a meccset. Nem azt mondom, hogy feltétlenül ezen ment el, nem tudom. Hát egy BL-ben ez is számít. Biztos, hogy ez is számít. Igen. Na mindegy, de én nem... Az biztos, hogy egy pártival a középpályán, aki megint így játszik, ahogy ugyebár, Ez az, Igen, az nagyon, nagyon durván meg ha még esetleg egy upgrade-eltük Jurien volna Timber, magunkat. Hát őt már én abban szerintem lehet, hogy nem is fogjuk már látni. szerintem idén. idén fogjuk még látni. Hát én azt mondom, hogy ha az utolsó fordulóban is még van esély, hogy a City bukjon, és ha mi nyerünk, akkor nem fog játszani. Szerintem se. Azért itt ezt a ritmust ezt fel kell venni. Itt nüanszokon múlik minden. Itt most nem lehet hibáznunk. Egyáltalán nem. Ez most nem az a pillanat, hogy próbálgassunk szerintem. Hát most Hát mondjuk a Timber azt szerintem nem hát lenne egy visszaesés. De Hát nem de azért tudom, nagyon hogy sokat hagyott ki. ugye egy Nagyon évet sokat. kihagyott. Egy egész idényt. És most mitől lesz előrébb, hogyha az utolsó 2 meccsen beáll? Semmivel. Igen. Hát, nem sokkal. Nem sokkal. Na mindegy, hát kiderül. Na, Jó, én abból összegezve, indulok ki, hogy amikor ugye először játszott nálunk, már akkor is bevált. Tehát nem kellett neki idő, hogy beleszokjon ebbe az egészbe. Jó, egy sérülés megint más. Na jó, hát csak ott nem egy Igen. sérülésből jött, hanem meccsformában gyakorlatilag. bizony. Itt most azért a mozgás koordinációja lehet, hogy egy U21-es meccsen úgymond rendben van. Szerintem, hogyha egy De 3 azért- óra vezetünk az Everton ellen, akkor simán be fog állni. Arról lehet szó nyilván. Akkor Csak nem persze. ilyen, nem kezdőként gondolom. Úgy nem. Úgy én sem. Vagy kétes szituációban azért nem hiszem, hogy őt kéne bedobni. Hát csak látva Artetát egyébként sokszor a cserélési hajlandósága, Hát Már igen. mert egy agyonnyert meccsnél se. A Chelsea ellen nyerünk 5-0-ra, és ott az Ödegornak ott is végig kell játszani a mérkőzést. Hát te totál érthetetlen. Totál Tehát, érthetetlen. Nem értem, hogy miért. Hát végig robotolta az egész idényt. De mindegy, a Igen, BL-ben más edző kihasználná az egyetlen percet is, hogy lehozza. Csak kikraksz fel, mert most... Ugye, 4-0-nál. Hát jó, Igen, de Fabio Vieira-t felrakták a Saka helyett. Hát Ramsdale jól berakom emlékszem, oda ha jól- egyébként 4-0-nál. Tehát, Amúgy hogy, nem, igen, tök mindegy kit. de Akkor egyébként átalakítom tehát addig azt a ott- struktúrát, ez kész. de akkor át kellett volna gondolni egy kicsit a cseréket. Tehát, hogy akkor behozok valaki mást, és a Fabio Vieira meg mehet az Ödegor helyére. Hát mondjuk a Rhys Nelson nem tudom, játszott-e. Hát Mondjuk azt nem tudom. Mindegy, meg lehetett volna oldani, ebben meg biztos lehetett vagyok. volna oldani. Na mindegy, tehát Na, hogy hát vissza térve ugye még a BL-re, én akkor persze nem volt jó, de én nem élem meg ezt egy óriási csalódásnak. Még járjuk ezt az utat, és ne legyen az, hogy hirtelen mindent be akarunk, meg megnyerünk, mert akkor Túl hamar vége. Ugye azok hamis túl hamar ábrándok vége lennének lesz. azért. Igen. Tehát még én ezt egy tanulópénznek fel tudom fogni, és én úgy látom, hogy ezekből minden ilyen dologból Arteta és meg a csapat is tanul és fejlődik, úgyhogy én nem vagyok ez miatt most nagyon szomorú. Igen, tök jó, jövőre változik a BL szabály. De az mindenkinek új lesz egyébként. Persze. De egyébként most kisorsolják, és 2-vel több meccset fogunk játszani.
Ebben a... Az még nagyon kell. Ja, Az még nagyon kell. Egyébként tény is való, hogy ez most már nonsens, amit elvárnak a játékosoktól. És akkor mindenki csodálkozik a sérülések, meg stb. Én nem akarok, hogy mondjam, vészmadár lenni, de azért nem lepődnék meg, ha szépen lassan majd úgy egy éven belül előjönnének az olyasmik, hogy doppingoláson kapnak játékosokat, mert egyszerűen ezt fizikailag elbírni, amit most elvárnak ezektől a játékosoktól, az nem normális dolog. Azt garantálom, hogy nem reális elvárás. Ilyen nincsen. És a Kloppot is tökre értem, mikor azon problémázik úgymond, hogy hát egyszerűen legalább 2 teljes napot hagyjanak már felkészülésre, vagy legalább regenerálódásra, mert nagy edzést ott nem tudsz 12:30. tartani. Hát meg 12:30. Hát nonsense, mit gondoltok, baszki? Hát tehát tényleg, mintha már gépek lennének szerencsétlenek, és akkor még sűrítjük a naptárt, átalakítjuk, stb. Most nem akarok belemenni ilyen nagyobb dolgokba, mint hogy mi a franc értelme van ilyen nemzetek ligájának, meg stb. Tehát ez ilyen, hogy mondjam, tehát ilyen veszteseknek még ilyen ovi csoport, hogy na, akkor onnan még bejuthatsz a halálbénák ellen, vagy nem tudom. Na mindegy, ez már csak ilyen kitérő, de meg hát ez az új klubvilágbajnokság majd. az a másik, tehát ne. Ez a bajnokságok rovására is fog menni most már lassan. Klubvilágban Ebbe biztos már vagyok. hogy érted, hogy új? Hát új struktúrában lesz ez a klubvilágbajnokság, nem Új az, hogy... struktúrában lesz. Hát igen, és hogy sokkal több csapat jut be innen az európai szintéről is. Na, azt mondjuk, én azt nem is hallottam. Hát Igen, most biztos mindenki, hogy vágyik rá, hogy ott bóckodhasson. Ja, úgyhogy Na jó. Még azt akartam megkérdezni, hogy a 2-11-es szituációhoz mit szóltak? Vagy lehetséges Sakai nem volt az. Nem? Mm, hát ez ilyen 50-50 igazából, de ha ellenünk lett volna, én igazából én mindig abban a szempontból nézem. Én azt mondom, hogy ja, most Neuer nem akartok. igen. Jó, ezt nyilván, tehát ellenünk ezt úgy befújták volna, mint a szél, ha ezt Harry Kane csinálja a rájával, ez színtiszta, de a szívemre teszem a kezem, akkor nem merném azt mondani, hogy ez egy 100%-os 11-es, ami a Amely nem Saka rúgta be. sztorihoz. Mert rossz döntést hozott, azért. Nem az Nekem volt az elsődleges döntés, hogy volt rúgjon, hanem hogy még ott valahogy megtolja, eltolja akármi. Én szerintem. Nem, nekem az volt a fura, hogy miért akart volna Saka elesni. Oké, hogy te úgy nézett ki, hogy mint hogyha ő rakná oda ki a lábát, de ha megnézted a szituációt, Saka eltolta, tehát nem is az, hogy hosszan szöktette magát, mert ott volt 1,5 méteren belül ott volt a labda, és a környékén nem volt ott védő a labda mellett. Tehát, hogy ott, ha ő azt átlépi, akkor csak be kellett volna gurítani a kapuba. Igen. És miért esett volna? Hát nehéz döntés. És főleg úgy, hogy a Saka úgyis ő állt volna oda a 11-eshez, szóval az, hogy most a nyomást akarná kikerülni, még az sem magyarázott. Na és a másik 11-es, ott a Gabriel féle kezezésre gondolom? Igen, de mondjuk ez nagyon ovis nálam. Hát, jó, most, oké. Még akkor is Az a szabály volt, szerint az 11-es, volt. de Oké, az volt, persze, de ha itt ennyire szigorúan nézzük a szabályokat, akkor az összes többinél is tessék ennyire nagyon szigorúan nézni, azt miért is kérném. 11-es? Azért, mert leállította magának a labdát. Hát azért, Na, mert azért, Szája mert már Chipso lábbal után oda passzolt lábbal. neki. Igen. Tehát most erre odafigyelnek, ha megnézed az összes ilyen kirúgást, tehát kézzel gurítja oda. Igen, Tehát leteszi, azért, hogy nem De játékban fölveszi van. kézzel, és oda gurítja Gabrielnek, hogy ő indítsa el. De ezt most Ryan lábbal rúgta oda. Ja, és ez úgy vették, mint hogyha úgy kellett volna venni, mint hogyha ma játékban lenne a labda. De ez most olyan Persze, dolog, Chipso után, na de ez, jaj. hogy egy az, hogy bedobásnál hányszor van az, hogy hát odaadod a másiknak, hát akkor ez rossz bedobás, elveszem. Odaadom az ellenfélnek. Vagy szögletnél, amikor lerakja kézzel a labdát, és utána még megpöcizgeti lábbal, és nincsen sípszó.
Tehát Igen. ott, amint te hozzáérsz lábbal, te már nem érhetted El van hozzá. végezve. El van Bizony, végezve. az Tehát ennyi. De, meg ennél a szitonál most őszintén befolyásolt bármit is. Tehát, ez már megint a másik kérdés, igen, hogy most tényleg most- egy ilyen ártatlan szituációból akarsz te 11-est kapni. igen. És Amikor ezt bírom, hogy közöd ellenünk, közöd nincs a játékhoz, semmihez. Tehát egy igen. Nem akadályoztuk ezzel az ellenfelet semmiben. Tehát, és úgy bírom, Jó, hogy mondhatjuk ellenünk azt, hogy olyan árgus szemekkel nézik ezeket, hogy Jó, úgy de mondhatjuk kiszúrják, azt is, hogy a lesnél ó, is egy új bögy, az most nem változtat semmin. De mondhatjuk. Az a baj, hogy nézni állítólag akkor vannak a végül is futballban egy- szabályok. Az Persze, volt. de- Szó, így van. De Ja. akkor nézzük meg az összes többit is. Azt akkor kérem minden szépen. ilyen esetet tényleg a szabadrugásnál, 11-esnél, hogyha vagy a szögletnél, ha nincsen fújás, vagy fújás van, és utána még valaki lábbal éppen, hogy picit hozzáér, hogy megigazítsa a labdát, akkor már el kell venni. Így van, A meg gyakorlatilag akkor, ha valaki lerakja a 11-eseknél szöglethez, hány és hányat vissza lehetne fújni, hogy már valaki, ameddig senki nem lép be a 16-os ömölőre, amíg nincs elrúgva a labda. Mi az a pont, ami bizony. nem számít még ugye a mozgás megszakításnak, ugye megtorpanásnak, hanem még folyamatos mozgásnak, tehát ez nonsens az ilyeneket mindenre 100%-ban Kapusok. A odafigyelni. kapusok is ugye mindig a vonalon maradnak, igaz? Ahogy azt kell. Tehát, Mhm. na, mindegy, lényegtelen igen, 11-es volt, az volt. De Szabálykönyv szerint. egyébként még Így van. ezeket néztem még kézilabdában, hogy amikor próbálják, ugye beugranak ugye kb. Már, hogy átlövésből, vagy akármiből, hogy ugranak át be a hatoson belőle, és próbálják ugye úgy kicselezni a kapust, hogy a legvégső pillanatban dobják el a labdát, és hányszor van az, hogy már a lábuk lenn van a hatoson belül, és akkor hagyja el a kezét a labda. Tehát annyi ilyet vissza kéne fújni, és egy sincs visszafújva. Ez mindig gól. Mindig megadják. Én csak mondom, ezen úgy ki tudnak akadni, hogyha egy ilyen történik velünk, és itt nem arról van szó, hogy tehát Harry Kane-nek a könyökösével miért nem foglalkozik senki? Azt Igen. mondja el nekem valaki, az nem ilyen szintű. Tehát most tényleg ez itt a legnagyobb probléma? Igen. Azon valahogy senki nem akad ki. Az mindenkinek hogy tök természetes, hogy hát ez így volt, oké. Ja, értem. Na mindegy, nem ezen múlott, egyiken sem múlott. Amit én Náviddal Hát egyetértek, azért hogy a a Bayern Sakain múlott jobb volna. volt. Szerintem a Bayern jobb volt, és megérdemelten jutott tovább, mert pontosan azt csinálta, amit ellenünk kell csinálni, és amit ez az Arsenal jelenleg maximum megenged az ellenfélnek, azt ők megcsinálták is. Ennyi. Akkor rátérünk a Premier League-re. Persze, térjünk rá. Muszáj lesz. Igen. És így a Premier League kapcsán jutott nekem eszembe egyébként, hogy itt 3 naponta meccsek voltak, és tényleg vagy hát jó, hogy nem csináltunk podcastet, mert annyi minden változott meccsről meccsre, és most nem csak az eredményekben, hanem akár ugye felállásokban, a formában, tényleg a játék minőségében, hogy az elképesztő. Igen, meccsről meccsre képesek voltunk egyébként fejlődni. Ez a legdurvább. Tehát amit mondtam, hogy nem azért, hogy összeomlottunk, hanem megint visszaépítettük magunkat, és ennek én marhára örültem. És igen, most ugyanez, amit a Bayernnél is elmondtam, hogy mi lett volna, ha Tomiyasu ugye előbb visszatér, illetve mi lett volna, ha az Aston Villa ellen már egy 100%-os Thomas Partey játszhatna. Hát ég és föld lett volna a különbség azon a meccsen, mert ott egy ilyen kaliberű játékos hiányzott onnan a középpályáról, aki ki tud forogni, és tudja osztogatni a labdát. Amiből így van, tehát az oda nagyon-nagyon kellett volna. És azt a meccset, ha nem bukjuk el, akkor megint más a leányzó fekvése. És egyszerűen ugye beszéltünk megint a Parteyról, hogy hát így kéne eladni, meg úgy kéne.
De hát mikor látod így játszani, Bizony. hát ilyenkor mit kezdesz most ezzel a csávóval? Hát csak az Igen, jön benne, ugye. hogy jó, most már könyörgök, maradjál egészséges, mert egyébként meg most visszatért, és 2 meccs alatt megint világklasszis, nem tudok mást mondani, világklasszis szinten játszott. Minden megoldás, azok az apró, megint a testcselei, a Igen. késleltetett passzai, Chelsea ellen, a amikor minden. Hát az öcsém, Enzo vagy a Caicedo csúszott egy testcseltől. Hát ez valami zseni igen, volt. hogy egy ütemmel később passzolt el a labdát, és csávókám Nem, az már akkor- mikrofonba kötött ki. Ne, hozzá se ért. Én arról beszélek, amit a Ja, középpálya igen, amikor közepén. elengedte. Igen, Amikor igen, csak igen. úgy Az Spurs előre ellen volt lépett, talán. aztán... Nem, az a Chelsea ellen volt, mondom. Ja, nem csak amire én gondolok, az volt Ja. a ellen. Aha. De igen, tehát hogy egy testcsellel baszki úgy elküldi, hogy az elképe. Hogy én elmegyek arra a testcsellre, komolyan mondom, a tévé előtt. Brutális. És ilyenkor tényleg, hogy az Isten áldjon meg jó ember, hát hogy nem tudsz már egészséges maradni? Egy ilyen Tomás Pártival, meg a Rice-szal ott, hát ez darab. Itt nincs kérdés. Igen. Ödegaardról nem is beszélve, ha már középpálya. Hát az Hát igen, őt már máshova raktam, tehát ő egyszerűen, hogy mondjam, zseni, én nem de tudok rá szavakat találni. hát egy tényleg zseni, és róla tényleg nagyon sokat beszéltünk. Nekem meg még az, hogy abban megkövetném magam, hogy múltkor ugye beszéltünk szerintem arról, hogy Rice-ot 8-asban mennyire nem nézett ki jól, meg olyan, hát most nagyon élesen fogalmaztunk, hogy akkor még olyan haszontalannak tűnt. De hogy ez alatt az idő alatt is, hogy többször játszott, jó, nyilván az is számít, hogy ki van mögötte 6-osba, de hogy ő is mennyire beletanult ebbe a pár meccs alatt ebbe a 8-as szerepkörbe, az valami hihetetlen. Igen. Tehát amit az utolsó 1-2 meccsen láttunk tőle, ezeket a mozgásokat, lassan azt mondom, hogy Aaron Ramsey magasságában vannak azok a bemozgások, amiket ő csinált egy csatár mögött fénykorában, amikor rúgta a 16 gólokat per szezon. Igen. És hogy milyen jól áll És neki most- az üres területbe érkezés és minden, nem? Igen. És És az a 2 durva, meccs hogy... alatt tanulta meg, kb. Úgy tűnik nekem. Igen, és az a durva, hogy de Artetáék valahogy mégiscsak látták ezt benne, mert soha nem vetődött az föl, hogy mi támadó 8-ast akarnánk igazolni, hanem mindig a 6-osról beszéltek, hogy 6-ost akarunk hozni, 6-ost. És nem értettem. Hibrid. Hát vagy egy ilyen hibrid 6-os, 8-as. Hát a Rice az tulajdonképpen. Hát most igen, de hogy akkor még egy ilyen kaliberű játékost, vagy egy hasonlót. Hát ide, ha erre a középpályára most tényleg csak egy kicsit előre tekintve, még egy valami, hát nem azt mondom, hogy ugyanolyat, mint Rice, mert ez nehéz lenne, vagy Párti, de egy őket megközelítő minőséget még tudnánk szerezni, ez a középpálya, gyerekek, ez gatya, ez itt Hát olyan szerintem szinten dominálják az ellenfelet, hogy az nem létezik, komolyan sokkal mondom. inkább Ödegaard posztra kéne hozni valakit, mert én Fabio Vieirában nem látom azt, hogy... Nem fogja. Hát nem tudom, szerintem egyébként, amikor becserélték oda a jobb szélen, jól mozgott. Az látszott, hogy a jobb szélső az nem az ő posztja, tehát nincs meg hozzá az a gyorsasága, az a robbanékonysága, hogy ő szélső legyen, de neki is többet kellene játszania. De Ödegaard nem lesz, és de az a kérdés, hogy Ödegaard ki lesz. Ki ekkora tehetség még, mint az Ödegaard jelenleg a piacon? Hát 2 ilyet meg nem fog a klub fenntartani, Hát ez meg a biztos. másik, igen. Az meg a másik. Mert nem vagyunk Manchester City, kezdjük ott. Hogy mi nem vehetjük meg nálunk nem fog padozni senki. Ennyiért gondolom. De mondom, én azt fenntartom, hogy nekem nagyon úgy tűnik, hogy nem bízik a cserékben az Arteta. Tehát Smith Rowe-ba, Vieira-ba abszolút nincs bizodalma. Tehát, na, benne nekem sincs, meg most őszintén. Ja, Nelson, tehát hogy... Nelson Enketia abszolút Az semmi Zinchenko nálam. És már Zinchenko se játszik. Azért. Így van. Ő se Igen. játszik, tehát hogy nem Nem cseréli játszik, be. persze, én most csak abból a izéből nézem, És hogy most ő nála és se eljátszotta volna a bizalmat.
Hát, egyszerűen nem illik bele. Tehát most az látszik, hogy áttettem minél ezeket a Fizikálisabb csapatot. labdaerős és fizikális embereket kedveli. Persze, mert Főleg hátul, aztán a középpályán is. utána már úgy kell alakítani a csapatodat, hogy az Incsenkónak jó legyen. Szóval alkalmazkodni kell, hogyha van egy ilyen játékosod. De hogyha van egy ilyen játékosod, mint a Tomiyasu, akit mind a két oldalra be tudsz tenni, és lesz egy Timbered, akkor nem tudom, Na, hogy a hova. Timber Olyan az- progresszívek pedig nem lesznek, mint a Zincsenko soha. Hát, de nem is kell nekik feltétlenül. Ezt akarom mondani, pont a számból vetett ki a szót, hogy nem kell. Nem szükséges. Hát, most közben itt lelövöm a poént, aki Manchester United szurkoló, az nagyon haragudni fog rá, de közben nézem a Crystal Palace Manchester United mérkőzést itt a podcast közben is. Hát gyerekek, 2-0. ha ezt a United-et nem verjük el, komolyan mondom nektek, Összeszedik Akkor- magukat. Ellenünk biztos, mindig. persze. Tehát egyébként Értem, csak az a vicc, ezek alapvető dolgok, ami az egész szezonban megy, és megint ugyanazt látom rajtuk. Hát ez a Crystal Palace, ne viccelj. De jó, ez az Most- új edző, aki jött egyébként, meg most amúgy nem egész rossz jó ez a játék. Crystal Palace, tehát azért azt tegyük Igen, hozzá. igen. Most jók. de hogy Meg na, az egy a- kicsi kitérő volt, bocsánat. Az első hármasuk, ez nagyon jó. Hát ez a Mateta megint. Mateta, Eze, Olise, ezek nagyon jók. Igen. Most ez össze Na lehet mindegy, rakni a szóval- Crystal Palace egyébként. De amúgy azt akartam még mondani, hogy egyébként az valami hihetetlen, hogy mi valahogy mindig olyan ritmusba tudunk játszani az ellenfeleinkkel, hogy egyszerűen ellenünk mindig valaki kifog egy jó napot. Most éppen a hullámhegyen van, és nem az hullámvölgybe, tehát hogy ezen az Aston Villa ellen, hát a City az úgy mosta le ezt a villát, hogy az Még ha a pályán hihetetlen. se lettek volna. Igen, és akkor ellenünk meg idejönnek, és egy olyan játékot raktak le, hogy le a kalappal. Igaz, hogy védekeztek, kontráztak ők is, aztán a végén abból kikerült, de akkor is A helyzeteinket. De azt meg 100%-ra lehozták, érted? De Hiba azt- nélkül. igen, és nem Egy csináltak City ellen meg mint egy City Ez ellen. mint egy balmazújváros. Már bocsánat, nem akarom Igen, őket és sérteni. ez- De elképesztő, hogy hogy miért mindig ellenünk jön ki ez nekik ez a lépés. És nem ők az egyetlen, tényleg. Emery kísért minket. Egyébként nagyon. Hihetetlen. Tehát most idén kétszer kaptunk ki. Tavaly, hát azért az egyik, az a győzelem, az Hát nem sokon is múlott, olyan. hogy az is szívás legyen. igen. Kiestünk az Európa Ligából. Hát az meg a másik, igen, az Európa Ligában is. Na, szóval szerintem ott az Emery is egy fokozott figyelemmel van ellenünk. Így, Hát de az látszik is a csapatán, Most hogy elveszi a úgy bajnoki küldöz el címünket. őket. Én nem arra mondom, én a Newcastle elleni meccset hoznám fel inkább, mert ott jogtalanul kaptunk ki. Nekem továbbra is az fáj a legjobban. hát nekem Azt meg az volt, nem lehetett a volna megadni. karácsonyi, Pont. nekem meg az a karácsonyi West Ham elleni. Meg a Fulham, nem? De a Fulham ellen kurva szarok voltunk. De Tehát vezettünk. a Fulham ellen. Igen. Ja lehet, igen, 2-1 volt, ja. Ja, ott az elején már vezettünk, de azon a meccsen tényleg nagyon, nagyon sok voltunk, nagyon rosszul játszottunk. Tehát a West Ham ellen, hát ott azt a meccset, hát hányszor meg kellett volna nyerni? Az összesszer. West Amúgy az a Ham durva, ellen hogy most- 2,87, 1,51 az X. Igen, tehát majdnem 3-as XG-t fociztunk össze, és nem bírtunk abból gólt rúgni. Liverpool ott- szindrómánk volt. Ott a decemberünk, az ott nagyon gatya volt. Befejezésben legalábbis. Hát a játék már az egész jó volt, igen, de az, hogy egyszerűen nem tudtunk befejezni, az valami botrányosan rossz volt. De még mindig arról beszélünk, hogy 2024-ben egy meccset veszítettünk, és egy döntetlen a Manchester City-vel. A Manchester City-vel És akkor arról jelenleg beszélünk, harcolunk hogy- a bajnoki címért. Igen, és lehet, hogy nem lesz ez elég. Nem lesz És még arról beszélünk, hogy több pontunk
valószínűleg több pontunk lesz, mint a 2004-es veretlen csapatnak, érted? És ez nem elég. Az. Tehát ez minősíti ám az ellenfeleket tényleg. Igen, hogy ez elképesztő, hogy ide milyen teljesítmény kell. De Hát jó, igen, ez most kicsit ilyen temetés hangzatú ez a beszélgetés, Hát meg, igen, hogy mi hát lesz elég, meg hát meg stb. Na jó, tavalyi egyenesen. jó, Van esély, nincs esély. hát esély Esély van. mindig Jó van. esély mindig van, igen. Nyerünk vagy nem? Hát ezt ha Dávid? tudnám, akkor Hát szerintem nem egyébként. De nem fog hibázni a City. szerintem sem. Én úgy gondolom, Nem. hogy meg fogjuk nyerni mindkét meccsünket, de a City sem hibázik, és ő fogja behúzni. Én is ettől Szerintem félek. is ez Az a lesz. helyzet. Az a helyzet. Főleg, hogy a Spurs formáját látva. Komolyan hamarabb bízok a Fulhambe, mint a Spursbe. Hát a Spursbe semmi. Tehát az a baj, hogy én néztem egyébként most talán a Gary Neville vagy a Jamie Redknapp beszélt róla, nem tudom pontosan, hogy bocsánat, csak annyit mondtak, hogy hát a Tottenham a magas védekezésével úgy meglepheti a Cityt. Hát a Citynek az lesz maga az ajándékbolt. Hát ezen a Tottenhamen ezek úgy fognak átrohanni, főleg, hogy a Haaland most megint megtalálta, hogy kell gólt rúgni, kb. Mindenhonnan. Úgy fogják a Spurs szétverni, hogy ezt öröm lesz nézni, legalábbis nekik. Nekünk biztos nem. Én nem gondolom, hogy ez a Tottenham bármi fajta veszélyt jelent a Cityre. Hát ennél már csak az lenne a legeslegrosszabb forgatókönyv, hogyha mondjuk a Tottenham megfogná valahogy a Cityt, de mi nem tudnánk nyerni. Az Old Traffordon. Igen. Hát igen. Az csúnya. Azon már kiegyezek, ha nem mi basszuk el. A legcsúnyabb, Bocsánat, tudjátok, én mi azzal már lenne? kiegyezek. Ha innentől a Liverpool lenne a bajnok. Na, arra semmi esély. Hát, Tehát Várjál. a maradék két meccsünkön 1 pontot kéne szereznünk. igen, az azért csak összejön. A De West hát Hambe innen abszolút nem óriásit bízom. néznék. Hogy? Mondjuk West Ham idegenbe, vagyis otthon, nem, idegenbe a Cityvel nem fog semmit sem. Csak mondom, David Hát most, hogy utolsó mondták, meccsen. hogy na, ugye? Azért szépen kéne tőle búcsúzni. De nem. Az a baj, hogy ez a City ez annyira túl... Hát ez ugyanaz, mint a Bayern volt a BL-ben, a rutin. Tehát ők ezt minden évben, hogy Liverpoolt is pont ugyanígy győztek le. Hát már 173 millió pontot gyűjtött a Liverpool, de a City akkor is egyel többet. Akkor is így És van. nem hibázik. Nincs az az Isten, hogy hibázzon. És mit Hát gondolsz? tavaly És akkor- 0-2-ről És ráadásul Idén akkor csak szerintem, nyertek, rajtunk kívül. tehát az a Liverpool az még jobb volt, mint amelyik bajnoki címet nyert szerintem. Bizony, hogy jobb volt. Igen. És nem volt elég, az se. Ja. És egy keresztkérdés, hogyha tegyük fel a Manchester City kikap vagy döntetlent játszik a Fulham ellen szombaton, szerintetek befolyásolja a meccsünket a United ellen? Nyomás vagy valami? De így is, úgy is. Nem. Hát menni fogunk. Nekünk mindenhogy nyerni kell. Tehát nekünk nyerni kell, nem kell foglalkozni velük. Tök Jó, mindegy. csak ilyen nyomás, mint a Így Bayern is van. ellen. Tudjátok. Így is van nyomás, tehát hogy Ja. Hát az egyik nagyobb nyomás, mint a másik. Tehát így most talán kisebb a nyomás, mert hát úgyis nyert a City, meg úgyis ez van, az van, amaz van. De az még nagyobb nyomás lenne, hogy na, akkor most aztán végképp nyerni kell, mert a City buksizott. Mindegy, ez igazából teljesen mindegy. Ezt a kettőt meg kell nyerni, aztán nem látunk be a meglátjuk. fejükbe, úgyhogy fogalmunk sincs, hogy ez... Nagyon Hogy nagy hat kár lenne rájuk. amúgy. Meg- Ezért az idén nyert. Nem voltam olyan szituációban, hogy Igen, Ezt ezért tudja. kérdeztem. Hogy bajnoki címért harcoljunk. hogy melyik a nagyobb nyomás. Na jó. Hát, Egyébként pont az jutott eszembe, hogy tavaly azt mondták, hogy hát az ott volt, tavaly volt esély ezt a Cityt megfogni. Legközelebb már nem lesz. Hát valahogy idén is ott vagyunk. Amúgy tényleg tavaly lett volna könnyebb, és valószínűleg meg is lett volna, hogyha Saliba nem sérül le. Tehát ez már a múlt. de hát igen, ez most... Hát igen. De igazából még Erre annyit nem ehhez az egészhez, hogy
ha a úgymond rossz forgatókönyv jön össze, azért akkor sem fogok a kardomba dőlni, hogyha nem leszünk bajnokok, mert ennek a csapatnak borítékolható, hogy ez itt egy nagyon-nagyon komoly erő lesz a Premier League-ben, meg lassacskán majd Európában is. Hát kérdés, hogy ez meddig marad egybe. Hát én pont ezt akartam mondani, hogy szerintem még hosszú évekig ez meghatározó. Nagyon hosszú évekig. És Nagyon hosszú mindenkivel évekig. folyamatosan. Elfáradhat ez a dolog. Minden évben van valami újítás, ha megnézed. Tehát ebben nem fásulnak bele annyira. Mindig van valami. Jó, most kezdték nemrég, úgyhogy még ettől nem kell félni. Persze, Csak az, meg ez a keret, minden ez egyes még fejlődni fog. lehetőséggel- Meg addig nem is fog belefásulni, amíg valaki nem fog megnyerni mindent. Szerintem. Igen. Csak Az tudod, egy plusz hogy motiváció, hogy ezt meg mindig kell közel végre már vagyunk. nyerni. mindig közel vagyunk, tavaly is közel voltunk, idén még közelebb vagyunk, jövőre ne adj Isten, tényleg ne adj Isten, lesérül 3 játékos, és akkor az a szezon totál bukta, mint a Liverpoolnak is volt olyan szezon, amikor 5. helyen végeztek, és akkor már elment 3 év, és akkor simán belefáradhatnak ebbe az egészbe. Bence, nagyon negatív vagy. Nem Azt beszélgetünk mondom, hogy vele ez többet. minden ilyen szezon egy elszalasztott lehetőség, szerintem. Hát igen, de Én úgy hogyha nézem, hogy most minden az- szezonban fejlődünk. Igen. De ráadásul most, ha megnézed az utóbbi 2-3 meccset, akkor most látjuk szerintem a Prime Arsenalt. Idén Az főleg. biztos, Tehát, hogy az biztos. most állt össze igazán, és a pártira egész évben nem tudtunk számítani. Hát igen. Tehát azért az szerintem óriási visszaesés, és az, hogy így Rice most beleszok a szerepkörbe, és Havertz is végre nagyon Havertz jól jó. megtalálta a helyét. Fú, szerintem nagyon-nagyon hasznos. Tehát nincsenek felesleges mozdulatai. Én úgy tudnám talán megfogalmazni. Meg semmi olyat nem csinál, ami nem az ő dolga. Tehát az, hogy amit a Gabriel Jesus beállt, és akkor na jó, megkapta a labdát, már el is veszíti. Tehát az most valami botrány. Hát igen. Nagyon, Oké, hogy nagyon, nem játszik, de az, hogy rajta is az látszik, hogy most pályán vagyok, na most meg kell mutatnom, hogy én milyen brazil csodagyerek vagyok. Cselezni próbálok, az utolsó utáni pillanatban akarok passzolni, na még húzok egyet. Kezdjük kinölni ezt az Zinchenko-Gabriel Jesus páros. Igen. Is. Ezt Bence, ezt olyan isteni jól mondtad, hogy a gondolataimba férkőztél ezzel, hogy tényleg mekkora upgrade volt ugye, amikor ők eljöttek. De gyakorlatilag egy év alatt kinőttük őket. Ezt akartam mondani, hogy ez nem is olyan rég volt. Ez az. Egy év alatt És hogy ezt a akkor kettőst Úgy kinőttük. kellettek nekünk, mint egy falat kenyér. Igen. Igen. És ezen látszik a hatalmas fejlődés, hogy ez a csapat, ott az a lépcsőfok az volt, hogy ők jöjjenek, hogy behozzák azt a pluszt, ami akkor kellett a csapatnak, de ahova ez a csapat tart, vagy ahol már most van, ahhoz már mind a 2 játékos kevés. Ez a nagy helyzet. Hát igen. És azért ez nem akármi. De még akkor egy ilyen visszatérve a Havertzre. Jó annyira a Havertz, hogy ne kelljen csatárt venni a nyáron? Mert hogyha Jesus és Enketia menne, akkor egyértelmű a kérdés. Viszont hogyha Jesus marad, hát akkor nem tudom. Én azért örülnék, ha jönne valaki. Ettől függetlenül. Hát egyetlen csatárral nem lehet neki vágni a szezonnak, az biztos. Hát de Ha most csak Bence Havertz úgy van. mondja, hogyha Havertz és... De én most úgy Ja. gondolom, hogy hogyha Jesus és Havertz itt van, Artetánál most Havertz az, aki kezd. Az És biztos. szerintem ez nálam nincs kérdés. Igen, csak hogyha nincs Thomas Partey, akkor már is borul ez az egész. Thomas Partey, ha nincs, mert akkor már Rice-nak egyel hátrébb kell menni, Havertznak egyel hátrébb kell menni, és Jesus. Hát, nem tudom. De Jorginho Könnyen most borulhat ez a válasz. elvileg még adunk neki egy szerződést. Hát jó, Jorginho. Igen. Én szerintem egyébként Arteta nagyon sokat tanult abból, hogy Havertzet Ettől nem nagyon kéne függetlenül- inkább a középpályára visszamozgatni. Igen. Azt szerintem, tehát annyi hozzáadott értéke nem volt, mint amennyit itt 9-esbe hozzátesz. Tehát ő is most... 9-esben zseniálisan jó. Igen.
De egyébként ő is nagyon sokat fejlődött, még ebbe az idénybe is szerintem ezek, mert azt beszéltük, hogy hát Jesus jobb abba, hogy visszalépked a vonalak, vagy a védővonalból, az ellenfél védővonalából, és összjátékokat csinál. És szerintem ebben most Havertz azért sokat fejlődött. Igen. Ez Hát sokat nekem már csak az visszalép. Havertzben én jobban bízom, mint a Gabriel Jesusban. Igen. Ennyi. Jobb érzés egyszer, ha ő van a pályán. Tényleg nem az, hogy a Jesus egyszerűen veszíti a labdákat. Feneketlen kút. Igen. A Havertz viszont leütközi, valahogy megszerzi, felrugatja Legalább a magát, második labdát összesik, tök kiharcolja. mindegy. Legalább azt, így van. A Igen. Jesus pedig, hát mostanában nettó labdavesztés. Nem akarom De- ráhúzni a vizes lepedőt, mert egy marha jó kis játékos, meg tényleg én is úgy örültem, mint majd a Farkának, mikor jött, csak tényleg nagyon úgy tűnik, hogy ő már nem lesz Figyelj, ő itt első Egyébként számú. neki is kellene játszani a többet. Én egyébként úgy megtartanám, és akkor igazoljunk egy csatárt, hogyha átett a többet rotálná Szakával. És akkor játszon a Igen. jobb szélen. Igen, és ott még hasznos is lehet. De ha csatárt is veszünk, akkor mert egyébként az nem kérdés, vagy szerintem nem kérdés, hogy fogunk venni csatárt. Legalábbis én azt olvastam, hogyha nem is egy kifejlett, már most bevethető csatárt, hanem egy fiatal tehetséget vennénk, akit felépíthetünk, nekem az is oké, amúgy. Hogyha valakiben Az ezt is benne van. látják, hogy jól lát a jövőben. Hát attól függ, hogy mennyire, honnan kell építgetni, mert most már nem azon a szinten vagyunk, hogy annyira Persze. építgetnünk kelljen. Persze. Például egy olyan Nyugodtan szinten, mint Mbappéra Ödegaard rámehetünk. Tehát most ugye nagyon mondják a Benjamin Sesko-t, mert hogy a gyökeres Viktort nem fogjuk elhozni, abban biztos vagyok. Tehát hiába emlegetik mellettünk, de hát az a 80-100 milliós kivásárlásjára biztos, hogy nem fogunk arra annyit költeni. És nem is tudom, hogy érne-e annyit. Épp azt akarom mondani, hogy szerintem nem is kéne rá elkölteni ennyit. Mondjuk aki azért tud 40 gólt lő a portugál bajnokságban, az biztos azért nem egy rossz csatár. X-Gate biztos túllövi. Hát valamennyivel biztosan. Mint minden jó csatár. Igen, Hát igen. de Nem mint Gabriel Jesus. hát ez az. Tehát, hogy ott nem véletlenül akarjuk, tehát nem játszik ő kezdőként most már. Na ez a probléma, hogy ő vele nem is lehetett az ember feltétlenül elégedett, mert nem jöttek a gólok, de úgy nagyjából jól játszott. De amióta visszafelé nincs megfelé a bizalom Arteta felől, nála is ez annyira ilyen csupa szívjátékos a Jesus, hogy ez rányomja a játék. Görcsös lett. Igen. És amit mondasz, Enketia 2. Hogyha 1 percem van, akkor egyedül végig fogom vinni a pályán, hogy megmutassam, hogy nekem holnap játszom. Igen, tehát, hogy nekem most ez alatt a 10 perc alatt kell visszaverekednem magam a kezdőbe. Igen. És ez pedig nem így van. Ez biztos, hogy nem így van. Tehát ez inkább már kontraproduktív. Tehát, hogy... Sajnos. És a csapatnak sem jó. Hát persze, tehát nem jön ki effektív ebből olyan eredmény, hogy valami annak pozitív produktuma lenne a pályán. Mert labdavesztés van belőle, elcselezés, tehát kapu mellé rugás, mert óriási gólt akarok rúgni. Igen. Lassan. De mindegy. Az a lényeg, hogy egyébként én bármi lesz, én Artetáikban bízok, mert úgy látom, hogy tudják, hogy mit akarnak. Igazolások terén is, amikor azt mondta, hogy Havertz jó lesz, jó lett. Amikor azt mondta, hogy már pedig Rice ezt a 8-asba fogom játszatni. Az elején ezt nem láttuk, mégis jó lett. Azt mondták, Tavares jó lesz, jó lett. Jó, muszáj volt. Igen. De gonosz vagy, édes jó Istenem. Látod, Bence, jó, hogy nem a Wengeri korszakban csináltuk a podcasteket, hát akkor már te mit kaptál volna itt?
Hát igen. Ott nem úsztad volna meg ezeket a beszólásokat. Na, de még belőle is tudunk pénzt csinálni. Figyelj, hát. Igen, az még jó lenne. Ő most Marseille még mindig, vagy hol van most? Nem. Igen, csak nem játszik. Ja. Na, úgy gondolom, igen, hogy most ott nincs rá szükség. Jó, lassan le kéne zárni az adást, de még egy valamire muszáj kitérni, ha már itt XG túllövésről van szó. Van egy szélsőnk, egy bal szélsőnk, aki hát túllövi azt az XG-t rendesen, és olyannyira, hogy kiszorította Martinellit a csapatból, vagy hát ki lehet ezt jelenteni, hogy kiszorította Martinellit? Hát jelenesen. Pillanatnyi forma alapján, igen. Szóval nem csak pihentetjük, vagy sérülés, vagy Nem, bármi, nem, kiszorította. nem. Nem. A teljesítménye magáért beszél, az a helyzet. Minden meccsen gólt rúg, amúgy. Igen. Valahogy mindig oda kerül, hogy ha kapu előtt van, akkor ő berúgja. Be tud fejezni rendesen. Igen. Mintha nem aludna. Egyébként én... és máj problémái is vannak, de hát ez másik kérdés. Ja, meg a Amúgy bíró fia. Én nem féltem a Türpennek, ugye? Ennek Igen. A Bayern nem. Igen. Egyébként én nem féltem a Martinellit ettől a történettől, sőt, szerintem neki marha jól jön, hogy van egy posztriválisa. Mert igenis bele Ideje kell volt. állni a melóba. Ideje volt. Bizony. Bele kell állni a melóba, kőkeményen is, akkor hajrá, meg lehet mutatni. És itt tényleg az fog játszani, aki a jobb teljesítmény nyújtja. Pont. Igen, csak Martinelli esetében szerintem majd meglátjuk, hogyha Rice egy kicsit még jobban beletanul ebbe a 8-as szerepkörbe, és nem csak a kapu elé húzódik be, hanem esetleg kifelé is, mert az tudna segíteni Martinellinek, mert ugye Trossard ő átveszi a labdákat, és helyből tud cselezni, kreatív, viszont Martinellinek meg jobban kell területet csinálni, jobban lehetne őt kiugratni. A robbanékonyságára játszani. Igen, a lyukakba való befutásból tényleg egy szöktetés, vagy amiket Xhaka megcsinált számára, és az látszott azért a tavalyi teljesítményén, hogy ott azért ő kapott labdákat bőven. Igen. Ami idén Én nem teljesen féltem őt egyáltalán. Én egy Ő kicsit... vissza fog találni a kezdőbe, én szerintem ez 100%. Egyszerűen... Nem, én egy kicsit most úgy féltem egy picit, hogy ő majd a keretépítésnek esetleg az áldozata lehet. Hogy nem azt a focit fogjuk tudni játszani, ami neki fekszik. Tehát én már sokszor elgondolkodtam rajta, hogy egyébként meg nem hiába dicsérte agyon annó a Jürgen Klopp is, tehát az ő fociába, abba a Liverpoolba, oda bal oldalra, hát oda valami extra klasszis lenne most ott. Jó, Martinellin biztos, hogy nem buktunk. Tehát, hogy... Ja, nem. Persze, nem, csak tehát én szerettem az ő játékát, és én egyébként sokszor láttam benne ezt a 9-est, a csatárt. Tehát amikor... Ez még nem opció? Már nem opció? Nem úgy néz ki. Szerintem az el lett engedve. Igen. Pedig az elején, amikor még elkezdte használni akár Emery is, meg rendkívül jó volt fejjel. Igen. Tehát egy csomó gólt fejelt az elején. Igen. És, de nem is az, hogy belebotlott a labdába feje, vagy fejbe rúgták, hanem olyan technikásan fejelt, hogy tudta, hogy kell érkezni, hogy kell labdába érni, hogy kell csúsztatni. Mikor megvettük, azt hittem, hogy ifibe vettük. Aztán egyből a kezdőbe. Hát nem kezdőbe, de egyből a keretbe. De 1-2 hónap. Az első kerethez. Igen. Úgyhogy nem tudom, én sajnálom, de majd ezt meglátjuk. Még a jövő zenéje. Igen, hát figyelj, Gabriel Jesusékat se gondoltuk, hogy ilyen pikpak kinőjük őket, aztán tessék. Hát igen. Hát de mondom azért Martinelli, nem hiszem, hogy itt tartanak. Mennyit fordul a világ, hogy a 3 Gabriel közül legelőször talán a Magályest sajnáltuk ki a csapatból, aztán
Aztán hoppá. Most meg hoppá, csak ő ragad benn. Hát meg a Saliba is. És olyan teljesítmény nyújt, hogy eszünk ágában nem lenne eladni. Hát azért most az utóbbi egy pár meccsen egyébként így megint kezdtek előjönni a limitációi. Voltak, igen. Tehát megint eszembe jutott, hogy megint az utolsó, azt hiszem az utolsó podcastünkben is nagyon dicsértük, vagy legalábbis én, hogy mennyire jó a Gabriel, mennyire jól tette magát, aztán voltak itt néha ilyen hajmeresztő megmozdulásai, amikor nagyobb volt a tét, de Hát az összességében nézve azért brutális még mindig a igen. teljesítmény. Na jó. Akkor rátérünk tippekre? Vagy United? valami? Igen. Azt említsük meg, hogy volt valaki, aki a Tottenham meccset telibe találta. Ja, nem akartuk megemlíteni? Hát nem látta senki amúgy, mert csoportba írtad meg, még nem hallottam. Ó, mindegy. Úgyhogy nincs bizonyítékod. Kiképernyőn fotózom, ne aggódjál. Jaj, azt szerkeszteni is lehet. Akkor vágd már ki az enyémeket is, légy szíves. Jó, Nekem is volt megbeszéljük. 2-3, amit beletrafáltam, úgyhogy Ja, persze, azzal Kíváncsi függetlenül leszek a megnyerni, végeredményre. hogy tippeltem egyszer. Ezzel Én már elengedtem ezt. egyszer. Na jó. Hát mindegy, itt lassan a szezon vége, szólok a Dominikának, kicsit csalja el. Gyönyörű. Na, Szóval akkor kivel is Akkor játszik? United. United idegenben. Akkor én jövök. Dávid. Hát... Na most összeroppanunk-e a nyomát alatt, vagy sem? Nem, 3-0. Én azt mondom, 3-0-ra Azt nyerünk. a minden. Gyuszi? Hú, szerintem 2-1-re nyerünk. Szerintem meg 2-0-ra. Nem akartátok ugyanezt mondani? Mi van veletek? Pedig megsúgtam. Mindig azt mondja, amit súgok. Igen, és hallottam, de... Na jó van, fejlődtök Ja. ti is, hála a jó égnek. Na, bármelyik eredmény jó lesz. Persze, egyébként bármelyikkel kiegyezünk. Miért És van még olyan akkor egy érzésem, hogy valamiről akartam City-féle jó beszélni, eredmény. De elfelejtettem. De nem baj, mert megmarad jövő hétre. Felfokozzuk itt a Úgy. dolgokat. Na jó. Akkor senki semmi többet. Találkozunk jövő Ennél héten. több. Úgy. Reméljük. Jó, hát akkor köszönjük szépen a figyelmet, ha tetszett, akkor mindenképpen lájkoljatok, iratkozzatok fel a csatornánkra, de nyomjátok be a csengőt, hogy ne maradjatok le arról, amikor majd jövő héten Dávid lesz a műsorvezető, és akkor hamarosan ismét találkozunk, addig is, sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!